alkalommal szeretném összekészíteni, előkészíteni és átgondolni, kipróbálni, hogy milyen darabokból fog összeállni a váz. Előkészítettem hozzá egy rakat rudat, amik között ott vannak mindenféle építőelemek, amiket valaha használtam sárkánykészítéshez, még fa rudak is vannak. Ezekre most nem lesz szükség, hanem a high-tech szénszálas, meg némi üvegszálas rudakra lesz majd szükség. Előkészítettem minden esetre a rudas dobozomat, előkészítettem a kellékes dobozomat, amiben mindenféle kis apró cseprő alkatrészek találhatóak meg, és szeretném akkor számba venni, hogy mire lesz szükségem a sárkányvázának az összerakásához. Egyik sajátsága ennek a sárkánytervnek, amit követek, az az, hogy leginkább annak érdekében, hogy olcsóban elkészíthető legyen a sárkány, a rudazat jelentős részéhez nem a szokásos sárkányozáshoz általában használt rudakat használja, hanem nyílvesszőnek készülő szénszálas csöveket, eredetileg nyílvesszőtestnek gyártott szénszálas csöveket használ föl. Azok a nyílvesszők, amikre itt szükségem lesz, azok Aurel vagy Orel márkájú Aurel Agil 400-as nyílvesszők. Ezekből összesen 5 darabra lesz szükségem, ha minden igaz, a sárkányhoz. A belépői merevítők azok egyenként 2 ilyen nyílvesszőből fognak elkészülni, amik közül az egyik le van rövidítve, és a gerinc az még egy nyílvesszőt fog igényelni, amit még egy nagyon picit meg kell toldani majd az egyik belépőjéből lerövidített darabkával. Ezek a nyílvesszők, ezek 33 inch, 33 hüvelyk hosszúságban készülnek, ami elvileg 838,2 mm-nek felel meg. Gyakorlatilag nem tudom, hogy ez hajszál pontos-e, mert hogy volt, ahol 840 mm hozt láttam róluk. Hogyha ellenőrzöm itt egy vonalzó mentén a nyílvesszőnek a hosszát, akkor inkább olyan 836, nem, a 838 az meglehetősen stimmelni látszik. A 838 mm az megfelel, tehát pontosan 33 hüvelykesek a nyílvesszőim. A gerinchez egészben szükség lesz tehát egy ilyen nyílvesszőre, és a nyílvesszőn kívül a gerinc végébe majd egy tömör sárga rézrúdból készült nehezéket kell még beillesztenem, ami egyben egy belső toldónak a szerepét is be fogja tölteni. Ebből szükségem lesz egy körülbelül 63 mm hosszúságú darabkára, aminek a kívánt súlya az 15 g lesz. Patika mérlegem az nincsen, csak konyha mérlegem, ami egy 3 g vagy plusz-minusz 3 g toleranciával mér, de azt hiszem, hogy azért ez bele fog férni egy ilyen amatőr sárkánykészítésbe, hogyha a súlynak is a toleranciája ennyi. Tehát eredetileg első körben azt tervezem, hogy a valamelyik terven megadott 63 mm-t, másik terven 60 mm-t láttam, azt hiszem, azt le fogom vágni. 63 mm-t levágom a rézrúdból, megmérem, és hogyha nagyon sok, akkor még egy picit rövidítek rajta, hogyha nagyon kevés, akkor vágok másikat, de nagyon kevés biztos nem lesz. Ha kicsit kevés, akkor pedig jó lesz. Hát ezt majd a vágáshoz bejelölöm a 63 mm-t a rézrúdon. Ezt itt fogom majd levágni.
A gerincnek az előső végére lehet, hogy majd szeretnék egy záró kupakot illeszteni, ebben még teljesen biztos nem vagyok, már csak azért sem, mert nem tudom, hogy záró kupakkal együtt mennyire fogom tudni beletolni a helyére, de amit mindenképpen szeretnék, az hogy megerősíteni egy kicsit a gerincnek a belsejét a végnél, hogy ne a cső legyen, hanem egy tömörre kitömött cső, és ehhez próbálok most egy olyan belső toldót megnézni, aminek a mérete megfelel. A belső átmérője ennek a nyílvesszőnek azt hiszem, hogy 7,1 mm, 6,1 mm a belső átmérője. Ez a 6 mm-es belső toldó, ez meglehetősen jól passzol bele, de az is lehet, hogy még majd valamilyen más egyszerűbb rúdból vagy csőből választok ide egy toldót, sőt, még az is lehet, hogy bár az előbb azt mondtam, hogy faanyagot nem fogok használni, de olyat is olvastam, hogy volt, aki farúddal töm ki ilyen rúdvégeket, ami könnyű, de ugyanakkor ad neki egy stabilitást, ami meg tudja akadályozni, hogy a cső esetleg összeroppanjon. Az biztos, hogy nagyon kellemesen meggyőző módon ez a, nem is tudom, hogy talán kőrisfa vagy milyen rúd, ez nagyon szépen passzol bele, és lehet, hogy a nem különösebben igénybe vett, inkább csak frontális ütközéstől védendő gerinc végbe, oda pont meg fog felelni egy ilyen. De van itt egy 6 mm-es tömör szénszálas rudam is, ami úgy tűnik szintén, hogy remekül bele tud passzolni. Jó, tehát ezek bármelyike szóba jöhet kitömésre, és akkor az előre kifejezetten toldóelemnek gyártott darabokat, azokat lehet, hogy majd inkább csak arra fogom megtartani, ahol ténylegesen toldásra van szükség. Hogyha jól ki van tömve a belseje egy ilyen csőnek, akkor a záró kupak az már nem feltétlenül szükséges, de azért megnézem, hogy van-e valami olyan zárókupakom, ami erre rápasszolhat. Ezek a fényes kupakok, nem tudom milyen gyártmány, milyen márka, ezek kényelmesen passzolnak rá. Van belőlük egy ilyen kicsit húposabbnak tűnő, nem ez ugyanaz. Jó, és ami ilyen hosszúkásabb kupakjaim vannak, azok nem felelnek meg erre a célra, azok kisebb belső átmérőjűek, 5 vagy 6 mm-es belső átmérőjűek. Jó, tehát akkor, hogyha zárókupakot szeretnék tenni a gerinc végre, akkor az ilyen kupak tud majd lenni. A gerincnek a tad felőli végén ott egy hasított zárókupakot fogok használni, egy FSD split knopot, ami azon kívül, hogy ad a gerinc végének egy védelmet, illetve a vitorlának egy védelmet a gerinc végétől, azon túl azt a célt fogja szolgálni, hogy ebbe a horonyba a szegélyzsinórt be lehessen majd fűzni rajta. Ez a 6 mm-es rézrúd végére lesz majd ráaplikálva. Ezt úgy látom, hogy ez a elvileg szintén 6 mm-es nok, ez nagyon-nagyon nehezen megy ide rá. Valószínűleg tágítható némi meleg vízben áztatással, de azért megnézem azt is, hogy esetleg valamilyen másféle nokkal meg lehetne ezt oldani. Ez se könnyebben megy rá, ami még van nekem hasonló. Tehát akkor minden bizonnyal marad az FSD, és kénytelen leszek
vagy a rézrudat egy hajszállal vékonyabbra csiszolni, vagy azért remélhetőleg könnyebben fog menni a műanyag splitnoknak a kicsi belső kitágítása. Szintén a gerinchez kapcsolódik még a középkereszt, amit majd a gerincen kell elhelyeznem, és azon keresztül fog menni az alsó terpesztőt összetartó belső toldó. Valami zacskóban voltak, és kitotottak ezek a középkereszt elemek. Előre gyártott középkereszt idomok. Most gondosabban csakom be a zacskót hozzá. Ebből mindenképpen egy ilyet szeretnék majd használni, valószínűleg egy kicsit szűk lesz és tágítani kell majd ezt is. Ez egy Skársat Nitróhoz készült középkereszt, ami a belső terpesztőnek az anyaga lesz, és valóban erre a meglehetősen vastag nyílvessző gerincre, erre így alapértelmezésben nem szeretne rácsúszni, hanem akkor mindenképpen tágítani kell majd az egyik felét. Azt hiszem, hogy ennek nem teljesen azonosak a méretei, hanem az egyik lyukacska rajta az egy kicsivel vastagabb a másik lyukacskánál. Ha minden igaz, akkor ennek az egyik lyuka 6,1 mm, a másik pedig 6 mm, ezt nem nagyon fogom tudni megállapítani, hogy melyik, de szemre az egyik határozottan nagyobb lyukacskának tűnik. Úgy tűnik, mintha ez a lyuk, ez nagyobb lenne, mint ez a lyuk itt. Úgyhogy a kisebbik lyukon kéne majd keresztül vezetni a nitró alsó terpesztőnek a toldóját, és a nagyobbik lyukon kéne keresztül vezetni a gerincet. De az is lehet, igen, határozottan nagyobb az a lyuk, biztos, hogy nem egy 10 mm különbség van közötte, hanem itt valami akkor nem stimmel a méretekben, amiket fölírtam. Talán 7,1 mm lehet az egyik, minden esetre az egyikben lötyög, azt hiszem 6,1 mm-es toldó, a másikba pedig nagyon-nagyon nehezen passzol bele, tehát ezt majd meg fog kelleni próbálni kitágítani egy kicsit. Nagy nehezen át lehet dugni, de amikor az ember használja a sárkányt kint a mezőn, akkor nem szeretnék, hogy ilyen nehéz legyen keresztül dugni ezt rajta. További alkatrészek, amikre szükségem lesz a gerinchez, az néhány C-clips, amik majd a középkeresztnek a helyben maradását hivatottak biztosítani. Ezt csak megnézem a tisztesség kedvéért, hogy egy 8 mm-es clips az mennyire passzol rá a nyílvesszőre, de arra számítok, hogy nagyon szépen rá fog passzolni, igen, ezt eléggé könnyű rátenni, eléggé szabadon mozog, még rajta be lehet állítani, és aztán pillanatragasztóval rögzíteni a kívánt helyen. Ebből 2-re lesz szükségem a gerinchez, és majd még egy csomóra a belépő élimerevítőkhöz, úgyhogy ezeket szerintem itt hagyom egyelőre a dobozokban, és nem készítem elő a többi mellé, ezek majd eléggé a munkamenet végén fognak bekerülni a sárkányvázába. A szárnyakhoz, a belépő élimerevítőkhöz további 4 Aurel Agil nyílvesszőre lesz szükségem, amik közül 2-t meghagyok a teljes méretükben, és másik 2-t pedig lerövidítek úgy, hogy 1500 mm 150 centi poszt kapjak összesen. Egyelőre nem vagyok még biztos benne, hogy ezeknek a toldását hogyan fogom megoldani. Lehet, hogy egy olyan toldást fogok alkalmazni, mint amilyen az én kész szemvásárolt Escape sárkányomon van, és akkor az azt jelenti, hogy maga a toldásnak is van egy pár milliméteres külső hosszúsága, ami tehát lejön majd a csőből, de egyelőre szeretném bejelölni ezeken a nyílvesszőkön azt a hosszúságot, ami az 1500 mm-hez kell, és aztán lehet, hogy majd még végül ennél rövidebbre vágom, akár ennek a levágása után, akár azzal egyidejűleg. Tehát szeretném most az 1500 mm-hez a 838 mm-es
komplett rudat kiegészíteni 662 mm-rel. 662 mm-esre szeretném levágni a rövidítendő darabokat. Nézzük meg, hogy a textilhez szánt ezüst színű jelölő ceruza az mennyire fogja ezt a szénszálas csövet. Pompásan, ez gyönyörűen látszik rajta az ezzel tett jelölés. És ha már itt vagyok a előkészületeknél és vágáshoz jelölök be, akkor mindjárt a bejelölt részen oda egy kis cellulózdarabot is fölragasztok egy kis cellulózdarabot körbe a csövön. Ez egyrészt addig is, amíg eljutok odáig, hogy vágjam ezeket, segíteni fog megakadályozni, hogy a jelölésem lejöjjön, és másrészt, ami ennél fontosabb, vágás közben segíteni fog védeni a szénszálas követ berepedés ellen. Tehát ez egy általánosságban ajánlott megoldás, hogy a vágásnál, amikor az ember kézi szerszámmal, kézi fűrésszel, és nem pedig mondjuk egy Dremelre tett mini vágókoronggal, vagy egy professzionális vágógéppel vágja ezeket a csöveket, akkor egy körbe ráragasztott cellózdarabka az segíthet a cső végének a roncsolódását megelőzni, megakadályozni. Ezeknek a szárnyhoz használt nyilvesszőknek az előső végébe, az orr felőli végébe, oda szintén teszek majd valamennyi kitömést. Könnyen lehet, hogy ide is ezt a fa sárkányrudat fogom alkalmazni, mert ez nagyon, nagyon szépen passzentosan illik bele, alig-alig van neki játéka, és könnyű, és biztos, hogy jól fog védeni. És szerintem ide zárókupakot nem fogok tenni, hanem majd csak, hogyha bele van ragasztva ez a belső kitömés, akkor majd utána a ragasztás után egy kicsit csiszolópapírral legömbölyítem, lekerekítem itt az elejét. A toldásnál, ahol a szárnynak az alsó és a felső rúd eleme fog egymásba kerülni, ennek alapvetően mindenképpen az a megoldása, hogy fogok egy ilyen tömör szénszálas toldó elemet, és azt beleragasztom az egyik darabkába, majd utána erre lesz szétszedhetően, bonthatóan rárakható a másik darabja a szárnynak. Viszont ehelyett, a beragasztás helyett az én készen vett ilyen sárkányomon ott egy alternatív megoldást alkalmaztak, ami nekem alapvetően tetszik, és lehet, hogy még ezt fogom majd inkább használni, és ez pedig úgy néz ki, hogy nincsen beleragasztva egyik félbe sem ez a toldóelem, hanem csak el van készítve úgy a toldó, hogy ez az, amire az előbb utaltam, hogy egy pár milliméteres külső hossza is van még neki, hogy van egy kis toldóelem, rajta egy darabka csővel ráragasztva, itt ahol most én ezt a klipszet rátettem, és becsúsztatható az egyik végbe is, meg a másik végbe is. A közepén levő klipsz az, ami megmondja, hogy meddig kell belemennie, és a dolog az kivehető, és akkor ennek az az előnye, hogy ha sérül valamelyik eleme a szárnymerevítőnek, akkor ez a toldó darab, ez attól még használható a sérült merevítő kicserélése után. A hátránya viszont annyi, hogy a
toldónak azért egy icipici játéka van a cső belsejében, és hogyha most mozgatom, akkor látszik, hogy egy nagyon picit ez tud mozogni, és hogyha nincsen ragasztással kitömve az az üres tér, ami ott van, akkor az azt jelenti, hogy amikor terhelés éri ezt a toldott részt, akkor az a terhelés az nagyjából ide fog összpontosulni, ahol a toldónak a vége van, ahelyett, hogy szépen egyenletesen eloszlan a toldott részen. Tehát ez még megfontolandó, hogy tényleg így szeretném ezt megoldani, nyerek-e vele annyit, hogy ezt érdemes legyen így csinálni, vagy pedig maradok szépen annál, hogy beragasztom a hosszabbik szárnyelembe még ezt a toldó darabot is. A C-klipsz az egy kicsit vastag volt, nem annyira tetszik nekem, mert esetleg némi kényelmetlenséggel járhat a kezelése. Nem biztos, hogy ha ennél a kijáró, kivehető toldónál maradok, akkor azt fogom használni. Akitől a sárkányt vettem, ő egy alumínium csőből fűrészelt egy pár milliméteres darabkát, és azt használta. Nekem alumínium csövem az nincsen itthon, és nem biztos, hogy akarok emiatt elmenni a barkásboltba és venni egy méter alumínium csövet, illetve ez a pici csődarabon van, ez egy külső toldókarmantyú alumíniumból, ez túl vastag a célnak, tehát nem szeretném használni. Ami még szóba jöhet a alumínium csöven és a C-klipszen kívül, az egyrészt egy esetleges maradékdarab magából egy ilyen csőből, hiszen ugye a szárny merevítőkhöz használt nyilvesszőkből, azokból mindenképpen lesz majd maradék, amiből simán lehet még pár milliméteres darabokat fűrészelni, és mivel ezek telibe rá lesznek ragasztva ide a toldódarabra, ezért nem kell attól félni, hogy egy nagyon rövid húzott szénszálas cső az esetleg repedékeny, törékeny lehet, nem jelent semmiféle problémát a dolog. Illetve szóba jöhet még az is, hogy a alumínium csődarabka helyett valamilyen kész előre gyártott zárókupakból, végzárókupakból vágok le darabkát, amit ráhúzok erre. Egy 6 mm-es kupak az némi nehézséggel rámegy. Attól tartok, hogy egy ilyenből behúzni egy darabot egészen a közepéig egy ilyen toldó darabkának, az nem nagyon menne, mert borzasztó nehezen mozog rajta. A 8 mm-es kupak, az pedig nagyon-nagyon lötyög, akkor már a C-klipsz az jobb. Tehát akkor, hogy ha ezt a kivehető, bontható toldást szeretném használni, akkor minden bizonnyal az marad a megoldás, hogy magát a nyílvesszőt használom föl arra, hogy vágjak belőle egy pár milliméteres darabot, és azt ragasszam rá a toldónak a közepére. Ennyi fért bele mára. Talán feltűnt valakinek, talán nem. Amikor ezeket videóra vettem, még azt hittem, hogy a nyílvesszők húzott szénszálas csövek. Ez természetesen tévedés, azóta rájöttem, hogy valójában tekercseléssel készülnek. A következő epizódban még mindig a vázelemek előkészítéséről lesz szó. Addig, szokás szerint, ne felejtsétek el lájkolni, feliratkozni, megosztani, stb.